Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy egészen elképesztő kérdést fogunk körbejárni. Mi van akkor, ha a valóság nem egy, hanem sok? És mi van, ha nem csak, hogy sok világ létezik, de egy napon talán kapcsolatba is léphetünk velük? Maradj velem, mert ez a téma egyszerre tudományos, filozofikus, sőt, kicsit sci-fi is. Aztán mesélj te is a kommentek között, mit gondolsz erről az egészről? Mi történik valójában, amikor hallasz valamit? Képzeld el, hogy egyedül ülsz egy szobában, halk zene szól a háttérben. Odakintről beszűrődik a madarak csicsergése, és a távolban talán egy autó is elhalad. De most figyelj, ezek az hangok valójában nem hangok, legalábbis nem abban az értelemben, ahogy az agyad érzékeli őket. Odakint, a koponyát falán túl nincsenek hangok, nincsenek dallamok, se madárének, se emberi beszéd. Ott kint csak levegő molekulák vannak, amelyek össze-vissza lögdösik egymást, mint egy túlzsúfolt koncert közönsége. És ez az össze-vissza lögdösődés, ez maga a hanghullám. A hang csak egy sűrűségváltozás, egy nyomásingadozás a levegőben, egy hullám, ami terjed. A hang, amit hallasz, pusztán az agyad értelmezése egy külső molekuláris káoszról, a hanghullám. Akármilyen összetett is, szétbontható egyszerű hullámokra. Ezeket hívjuk színuszhullámoknak. Mintha csak apró kis rezgő húrokat fognánk, amik külön-külön zengnek, de együtt kiadják Mozartot. Vagy éppen engem, most. És tudod, mi a döbbenetes? A kvantummechanikában is van ilyen hangzás. Csak éppen ott nem levegő molekulák mozognak, hanem valószínűségek. A fizikusok ezt hívják szuperpozíció elvének. Ez azt jelenti, hogy egy kvantumrendszer, például egy elektron nem egyféle állapotban van, hanem többféle lehetőség keverékében. Pont úgy, ahogy a hanghullám is több színuszhullám összege. Ahogy az agyat képes külön választani a kinti zajok tengerében az anyukát hangját, vagy egy kutya ugatását, úgy a kvantumvilágban is elválaszthatók a különböző lehetőségek, de csak addig, amíg meg nem próbáljuk megmérni őket. Akkor az egész rendszer összeomlik egyetlen valóságra. De hogy miért és hogyan? Na, az már egy másik történet. Sőt, egy egész világegyetemnyi történet. És most kapaszkodj meg! A hanghullámok világa nem csak hasonlít a kvantummechanikára, hanem térképet is adhat hozzá. Egy analógiát, amivel érthetőbbé válik az, amit a fizika 100 éve próbál kimondani. A valóság nem olyan, mint egy könyv, amit lineárisan olvasunk, hanem inkább, mint egy zenekar, ahol minden hangszer egyszerre játszik, csak épp a legtöbbjük hangját nem halljuk meg. Te csak az egyik hangra vagy hangolva, a többiről nem is tudsz. De attól még ott vannak, és most jön a nagy kérdés. Mi van, ha ez a hangoltság nem örök? Mi van, ha átkapcsolhatunk más hullámokra, más valóságokra? Mi köze a hangoknak a kvantumvilághoz? A hangokról már tudjuk, nem mások, mint sűrűségingadozások a levegőben. Ezek az ingadozások azonban nem önmagukban léteznek. Minden hang, legyen az egy zongora hang, vagy egy kisgyerek nevetése, összetett hullám, amit lebonthatunk egyszerűbb színuszos komponensekre. Ezek a komponensek függetlenek egymástól, és önállóan is értelmezhetők. Ez a tulajdonság, hogy a hullámok egymás mellett létezhetnek, anélkül, hogy összezavarnák egymást. Nem csak a levegőben terjedő hangokra jellemző. Ez az, amit a fizikusok szuperpozíciós elvnek neveznek. Most képzeld el, hogy egy kis tó partján állsz, és kavicsokat dobálsz a vízbe. Minden egyes kavics körül körkörösen terjedő hullámok indulnak. És ha egyszerre több kavicsot dobsz be különböző pontokon, a hullámok átfedik egymást, de nem akadályozzák egymást. A tóvize, mint közeg, képes egyszerre több hullámot is hordozni, és azok minden ponton összeadódnak. Nem zavarják egymást, hanem egyszerűen együtt léteznek.
Ez nem csupán egy látványos természeti jelenség, ez a kvantumvilág alapelve. A kvantummechanikában létező úgynevezett hullámfüggvény is pontosan így viselkedik. Egy részecske, például egy elektron, állapota nem egyetlen jól meghatározott hely vagy mozgás, hanem több lehetőség szuperpozíciója. Olyan ez, mintha az elektron egyszerre több helyen lenne, vagy egyszerre több irányban forogna, csak épp nem szó szerint, hanem matematikai értelemben. Ezek a lehetőségek, ezek a kvantumhullámok összeadódnak, akár csak a hangok a levegőben, vagy a hullámok a tóvizén. Ez a szuperpozíció adja a kvantummechanika varázsát, és egyben a rémálmát is. Mert ha minden lehetséges állapot egyszerre létezik, akkor vajon miért pont azt az egyet érzékeljük, amit érzékelünk? Miért nem halljuk az összes hangot egyszerre? Miért nem látjuk az összes világot egyszerre? A válasz kulcsa talán abban rejlik, ahogyan az agyunk működik. Vagy pontosabban, ahogy a világegyetem agyaként működik a kvantumrealitás. Ahelyett, hogy minden szuperponált állapotot egyszerre észlelnénk, mi, mint megfigyelők, csak egyetlen szeletét érzékeljük a teljes kvantumhullámnak. Mintha csak egy adott frekvenciára lenne hangolva az érzékelésünk. Ahogy az emberi fül nem hallja az ultrahangot, úgy az elménk sem érzékeli a másik világokat. Ez a szelekció nem tudatos. Nem te döntöd el, hogy melyik világban ébredsz reggel. A kvantumfolyamatok lefolyása és főként a mérések eredményei determinálják, hogy melyik hullámkomponenst érzékeled valóságnak. És itt csúszik be az első igazi kvantumcsavar. Mi van, ha a többi komponens nem tűnik el, csak egyszerűen nem vagy ráhangolva? Ha igaz a szuperpozíció, akkor ezek az alternatív világok, az egyéb hangok továbbra is ott vannak, csak te nem érzékeled őket. Ez az a pont, ahol a fizika tudománya átcsúszik a filozófia és a science fiction határvidékére. De a történet itt még csak most kezd izgalmassá válni. Mert ha minden hullám együtt létezik, és te csak egyet érzékelsz, akkor jogos a kérdés, mi van a többi világgal? És főleg, léteznek-e egyáltalán, vagy csak matek az edész? Létezik sok világ, vagy csak egy? A kvantummechanika egyik legmeredekebb, de legkomolyabban vehető következménye az, amit úgy hívunk, sok világértelmezés. Ezt a gondolatot egy fiatal fizikus, Hugh Everett vetette fel az 1950-es években. Azt mondta, mi lenne, ha nem kéne megmagyaráznunk, miért válik valósággá csak az egyik lehetőség a sok közül, amikor megfigyelünk egy kvantumrendszert. Mi lenne, ha nem is válnánk el semmitől, hanem minden lehetőség megvalósulna. Csak épp más-más világokban. Ez elsőre úgy hangzik, mint egy jól sikerült multiverzumos Marvel film plottja, de a fizika nem poénból vette elő. A sokvilág elmélet, angolul many worlds interpretáció, egy teljesen matematikailag érvényes következtetés abból, amit már úgy is elfogadunk, a Schrödinger egyenletet és a szuperpozíciót. Ha komolyan vesszük a kvantummechanika hullámfüggvényét, és elismerjük, hogy ez minden lehetőséget tartalmaz, akkor a mérés pillanatában nem összeomlik az univerzum egyetlen valósággá, hanem a világ szétágazik. Az egyik ágban például te most ezt a szöveget olvasod, a másikban lehet, hogy már becsuktad az ablakot, és egy harmadikban talán nincs is interneted. Részvétem. Minden mérés, minden döntés, minden kvantumesemény új világokat szül. És ez a rendszer nem csak úgy filozófiailag létezik, a fizikai egyenletek szerint ez a legegyszerűbb megoldás. Nem kell magyarázkodnunk, nem kell hullámfüggvény összeomlást bevezetnünk, csak el kell fogadnunk, hogy mi csak egy világ vagyunk a sok közül. De akkor miért nem látjuk a többit? Nos, ahogy a hanghullám analógiában elhangzott, a hullámok elbeszélgetnek egymás mellett anélkül, hogy zavarnák egymást. A fizikai világ úgy tűnik ugyanígy működik.
A mi hullámunk nem zavarja a másik hullámot. A sok világ tehát nem úgy létezik, mint párhuzamos dimenziók, ahol egymásra lehet sétálni, hanem úgy, mint frekvenciák egy zenében, amiket nem hallasz, mert nem vagy rájuk hangolva. A kérdés az, tényleg léteznek ezek a világok? Vagy csak egy kényelmes mese, hogy ne kelljen kimondani, hogy a kvantummechanika értelmetlen? A válasz, nos, attól függ, milyen értelmezést választasz. A fizika ugyanis, bármilyen furcsa is, nem tud dönteni. A matek működik, a mérés eredményt ad, de a mögöttes valóságot, hogy mi történik valójában, nem írja le semmilyen mérés, csak a modell. A sok világ értelmezés tehát lehet, hogy igaz, de lehet, hogy soha nem tudjuk bizonyítani. Vagy talán mégis. Mert van egy apró reménysugár, ami az egész képletet megváltoztathatja. És ez nem más, mint a Schrödinger egyenlet hibája. Miért nem zavarják egymást a párhuzamos világok? Ha tényleg minden kvantum lehetőség megvalósul, és minden mérés szétválasztja a valóságot több világra, akkor logikus kérdés, miért nem találkozunk soha a többi világgal? Hol vannak ezek az alternatív ínyeink? Miért nem integet át soha senki a másik oldalról? A válasz kulcsa a kvantummechanika egyik legmélyebb és legvarázslatosabb alapelve, a szuperpozíció és a linearitás. Képzeld el, hogy egy tóban több kavicsot dobsz különböző helyekre. A hullámok, amiket keltenek, szépen keresztül futnak egymáson. Nem ütköznek össze, nem torzulnak el, nem keverednek össze visszavonhatatlanul. Minden egyes hullám a saját szabályai szerint halad tovább, és amikor újra elérnek a parthoz, ott ugyanazt a mintázatot adják, mintha a többiek ott sem lettek volna. Ez a viselkedés csak akkor valósul meg, ha a közeg, például a víz vagy a levegő, lineárisan viselkedik. Ez azt jelenti, hogy a rendszer válasza, a visszatérítő erő arányos a zavarás mértékével, például az elmozdulással. Ez a tulajdonság garantálja, hogy a különböző hullámok függetlenül is értelmezhetők. A kvantummechanikában ugyanezt történik. A hullámfüggvények, amelyek a részecskék állapotát írják le, lineáris egyenlet szerint fejlődnek az időben. Ez az egyenlet nem más, mint a híres Schrödinger egyenlet. Márpedig, ha ez az egyenlet tökéletesen lineáris, akkor minden világ, minden szuperpozíciós komponens úgy haladhat tovább, mintha a többi nem is létezne. Mint amikor egy zenekarban minden hangszer külön-külön saját szólamát játssza, de egyik sem zavarja a másikat. Az eredmény harmónia, vagy legalábbis káosz, amit harmóniáként érzékelünk. Ezért nem zavarja meg egyik világ a másikat. Ezért nem találkozunk soha másik önmagunkkal, aki a reggeli helyett inkább kávét főzött. Mert a Schrödinger egyenlet, a kvantumvilág gerince nem engedi meg a világok közötti interferenciát, ha minden marad tökéletesen lineáris. Ez a különválasztottság olyan teljes, hogy még az elméleti fizikában is sokáig úgy gondolták, nincs semmi mód, hogy bármilyen méréssel érzékelni tudjuk a többi világot. Egyszerűen nem léteznek a mi számunkra, mint ahogy egy rádió sem fogja a frekvenciákat, amelyekhez nincs hangolva. De itt jön a fizika egyik legizgalmasabb kérdése. Mi van, ha a Schrödinger egyenlet nem tökéletes? Mi van, ha picike, szinte észrevehetetlen nem lineáris elemek is megbújnak benne? És ha igen, akkor lehet, hogy a világok mégis hatással lehetnek egymásra. Miért nem tudjuk, melyik értelmezés igaz? A kvantummechanika több mint 100 éve velünk van, mégis van benne valami furcsa. Minden működik, de senki sem érti igazán miért. A képletek tökéletesen jósolnak meg kísérleti eredményeket, a technológia, lézerek, félvezetők, MRI rájuk épül. És mégis, ha azt kérdezed egy fizikustól, de mégis mi történik valójában a kvantum szinten, akkor nem fogsz egyértelmű választ kapni. Miért nem? Mert több lehetséges magyarázat is létezik,
és egyik sem bizonyítható jobban, mint a másik. Nézzük meg a legismertebbeket. Koppenhágai értelmezés. Ez volt az első és sokáig a legnépszerűbb. Azt mondja, hogy a hullámfüggvény csak egy valószínűségi leírás, ami azonnal összeomlik, amint megmérünk valamit. Addig minden lehet, de a mérésnél egyetlen lehetőség valósul meg, és kész. Mintha az univerzum véletlen számgenerátorral választana. De Broglie-Bohm-féle pilot wave elmélet. Itt a részecskék mindig is valódi dolgok, konkrét helyük van. A hullámfüggvény pedig csak egy iránytű, amely megmondja, merre mozduljon a részecske. Ez olyan, mint amikor egy GPS navigál, de maga az autó ténylegesen halad. Nem valószínűségi felhőként, hanem határozottan. Sokvilág értelmezés, erről már beszéltünk. Itt nincs összeomlás. Minden lehetőség megtörténik. Minden egyes kvantum esemény új világokat hoz létre. Az összeomlás csak illúzió, mert te csak abban a világban maradsz, amelyikbe épp beleestél. És vannak még mások is. Kvantum Bayesi értelmezések, kvantuminformációs megközelítések, sőt, vannak olyanok, amik szerint az egész csak statisztikai varázslat, és a valóság nem is létezik önmagában. Csakis a megfigyelő tudatában, a közös bennük, mindegyik ugyanazt a matematikát használja. Mindegyik ugyanazt a Schrödinger egyenletet veszi alapul. És ez a baj, mert ha minden értelmezés ugyanazt a jóslatot adja, és minden méréssel ugyanazt tapasztaljuk, akkor honnan tudhatnánk, melyik a helyes? Ez olyan, mintha több különböző elmélet is képes lenne megmagyarázni, miért esik le a kenyér a vajas felével lefelé, de mindegyik szerint pont úgy történik, ahogy megfigyeljük. Csak épp az egyik szerint ez balsors, a másik szerint kvantumfluktuáció, a harmadik szerint pedig a párhuzamos valóságok bosszúja. És egyik sem cáfolható, mert minden ugyanúgy történik a külvilágban. Ezért hívjuk ezeket kvantummechanikai értelmezéseknek, nem elméleteknek. Mert nem mondanak mást a megfigyelésekről, csak mást mesélnek arról, hogy mi van a képletek mögött. De van egy remény, egy pici rés a pajzson. Mi van, ha a Schrödinger egyenlet valójában nem teljes? Mi van, ha hozzáadhatunk valamit? Valami picit, valami rejtettet, ami talán különbsége ez a világok között. Mi lenne, ha az egyenlet nem lenne teljes? A kvantummechanika szíve a híres Schrödinger egyenlet. Ez írja le, hogyan változik egy kvantumrendszer állapota, vagyis a hullámfüggvény az időben. Ha úgy tetszik, ez az egyenlet a kvantumvilág forgatókönyve. Megmondja, hogy egy adott kezdeti állapotból hogyan fejlődnek a lehetőségek. És most kapaszkodj meg, az összes kvantumértelmezés, legyen az sokvilág, koppenhágai vagy de Broglie-Bohm, ugyanazt az egyenletet használja. Ez azt jelenti, hogy mindegyik elmélet tökéletesen jósolja meg a mérések eredményeit. Teljesen ugyanúgy. A különbség csak a magyarázatban van, nem az eredményben. Ezért nem tudunk dönteni köztük. De mi van akkor, ha az egyenlet nem pontos, vagy legalábbis nem teljes? Itt lép színre Steven Weinberg, Nobel-díjas fizikus. Ő vetette fel az ötletet, mi lenne, ha a Schrödinger egyenlethez hozzá lehetne adni bizonyos apró, nem lineáris tagokat. Olyan extra kiegészítéseket, amelyek eddig túl kicsik voltak ahhoz, hogy észrevegyük őket, de mégis ott vannak. Ami igazán megrázó ebben a gondolatban, az nem az, hogy módosítanánk egy egyenletet, hanem az, hogyha ez a módosítás létezik, akkor végre lehetne különbséget tenni a kvantumértelmezések között. Ez olyan, mintha végre kinyílna egy ajtó, amin átleshetünk a színfalak mögé. Nem csak megjósolhatnánk, mit tapasztalunk, hanem talán megérthetnénk, miért rossz tapasztaljuk. És ez még nem minden. Ha ezek az extra, nem lineáris elemek valóságosak, akkor nem csak a sokvilág értelmezés válik tesztelhetővé, hanem olyan dolgok is lehetővé válnának, amik eddig csak a science fiction világában léteztek.
Itt nem csupán alternatív valóságokról van szó, hanem olyan hatásokról, amelyek túllépnek a tér és az idő megszokott korlátain. Ezért óriási jelentőségű Weinberg ötlete, mert ha a Schrödinger egyenlet nem teljesen lineáris, akkor egy csomó olyan dolog válik lehetővé, amit a hagyományos fizika kategorikusan kizárt. Képzeld el, kommunikáció fénysebességnél gyorsabban, információküldés visszafelé az időben, üzenetváltás a kvantummásolatainkkal, más világokkal. Persze ezek még csak elméleti lehetőségek, de mégis, ha egyetlen apró eltérés felforgathatja a teljes valóságképünket, akkor muszáj megvizsgálnunk, hogy ott van-e. És itt jön képbe egy másik zseni, aki nem csak komolyan vette Weinberget, hanem tovább is ment a gondolatmenetben. És azt mondta, ha ez igaz, akkor építhetünk kvantumtelefont. Mit jelent a linearitás, és miért fontos? A lineáris szó a fizikában olyan, mint a jó zongora hangolás egy koncert előtt. Ha minden rendben van vele, akkor észre sem vesszük. De ha elhangolódik, a teljes dallam hamissá válik. Ugyanez igaz a kvantummechanikában is. A Schrödinger egyenlet lineáris. Ez azt jelenti, hogy ha két hullámfüggvényt összerakunk, mondjuk egy elektron kétféle állapotát, akkor azok nem zavarják egymást, hanem párhuzamosan léteznek. Szép, szabályos, jó előre kiszámítható módon. De mi is pontosan ez a linearitás? Képzeld el, hogy egy rugóra súlyt tapasztasz. Minél nagyobb a súly, annál jobban megnyúlik a rugó. Ha kétszer akkora súlyt teszel rá, kétszer annyira nyúlik meg. Ez az arányosság a linearitás lényege. Az ilyen rendszerekre könnyű képleteket írni, jóslatokat készíteni, és ami még fontosabb, meg lehet bennük bízni. A hullámok világában ez azt jelenti, a hatások összeadódnak. A tóba dobott két kavics hullámai nem akadnak össze. A levegőben terjedő két különböző hang nem keveredik szét végzetesen. És a kvantumvilágban is pontosan ez a helyzet, amíg a hullámfüggvények linearitása fennáll. Ez a linearitás az oka annak is, hogy a kvantummechanikai rendszerek elképesztő pontossággal jósolhatók meg. A legjobb kísérleti eredmények a világon, például az elektron mágneses momentumának mérése 10/10 jegy pontossággal egyeznek a Schrödinger egyenlet előrejelzéseivel. Ez nem kis dolog, de lineáritás nélkül, akkor jön a káosz. Ha a rendszer nem lineáris, akkor az hatások nem különülnek el egymástól. Egy kis változás máshogyan reagál. És az egyik világ belefolyhat a másikba. A hullámok már nem függetlenek. Egymásra hatnak, elhajlanak, összeomlanak, vagy éppen felerősítik egymást. Egy ilyen világban a szuperpozíció már nem adható össze tisztán. És ez paradox módon pont, hogy jó hír. Mert ha a Schrödinger egyenlet nem teljesen lineáris, akkor nyomot hagyhat a világban. Akkor talán láthatjuk a többi világ hatását. Talán érzékelhetjük a kvantumszomszédokat. És igen, akár beszélhetünk is velük, legalábbis elméletben. Mert egy ilyen világban már nincs tökéletes elkülönülés. Az információ szivároghat, a frekvenciák egymásba lóghatnak, a párhuzamos világok talán nem is olyan párhuzamosak, és innen már csak egy lépés, hogy valaki komolyan megpróbálja felhívni a másik énjét. Spoiler, valaki megtette, és úgy hívták József Polcsinski. Mikor szűnik meg a szuperpozíció? A szuperpozíció a kvantummechanika egyik legvarázslatosabb jelensége. Egy részecske, mondjuk egy elektron, lehet egyszerre több helyen, több állapotban, több lehetséges jövő előszobájában. Ez persze nem azt jelenti, hogy szó szerint ott ugrál 3 különböző polc tetején, hanem azt, hogy a fizikai valósága egy hullámfüggvényen belül szétterjed, mint egy hanghullám, amely több frekvenciát tartalmaz egyszerre. De mégis, ha ez ennyire alapvető,
Akkor miért nem látunk soha egy macskát egyszerre élőnek és holtnak, vagy egy embert egyszerre éppen kilépni az ajtón és visszafordulni? Hol van az a pont, ahol a varázslat véget ér, és a valóság eldönti, mi legyen? A válasz ott kezdődik, ahol a linearitás határai elmosódnak. A szuperpozíció ugyanis nem örök. Csak addig működik, amíg a rendszer kicsi és izolált. Például egyetlen elektron egy mágneses térben, vagy egy foton egy interferométer belsejében. De ha a rendszer túl komplex lesz, például ha az elektron kölcsönhatásba lép a környezetével, vagy ha a fotont érzékeli egy detektor, akkor a szuperpozíció dekoherálódik. Ez egy technikai kifejezés, ami annyit jelent, az állapotai többé már nem tudnak összhangban lenni, mint egy hang, ami elhangolódott. A hullámfüggvény szétcsúszik, és a lehetőségek már nem interferálnak. Ekkor lép be a képbe a klasszikus fizika. Ez nem azonos a hullámfüggvény összeomlással, amit a koppenhágai értelmezés hirdet. A dekoherencia egy objektív folyamat, nem igényel megfigyelőt. Elég, ha a rendszer kapcsolatba lép a környezetével. Például hőmérséklettel, rezgésekkel, fényekkel, más részecskékkel, és már is megszűnik a kvantumos viselkedés. Mintha egy halk szimfóniát hirtelen elnyomna a fúró hangja az utcán. Tehát a szuperpozíció nem tűnik el, csak elveszti a jelentőségét. Az alternatív lehetőségek ott vannak, de már nem tudnak kommunikálni egymással. A kvantumvilág csöndbe burkolózik, és helyét átveszi a makroszkópikus, hétköznapi valóság. Ezért nem látunk szuperponált macskákat. Mert amint egy rendszer elér egy bizonyos komplexitást, vagy kapcsolatba kerül elég sok más rendszerrel, a szuperpozíció dekoherálódik, és mi csak egyetlen állapotot észlelünk. De mi van, ha ez a folyamat nem teljes? Mi van, ha bizonyos rendszerek képesek mégis megőrizni a kvantumkapcsolatokat? És ha hozzáférnénk ezekhez, talán észlelhetnénk a másik világokat. Ez nem puszta spekuláció. Mert jön egy fizikus, aki megmutatja, ha a Schrödinger egyenlet picit sem lineáris, akkor már nem csak, hogy elméletileg, hanem matematikailag is levezethető, hogy beszélni lehet a másik éneddel. És ezt az ötletet úgy hívják, Everett-Wheeler telefon. Mi lenne, ha már itt jártak, de nem találtak bennünk semmi izgalmasat? Na jó, itt van egy gondolat, ami elsőre viccesnek tűnhet, de annál fájdalmasabb, ha belegondolunk. Lehet, hogy a Földön kívüliek valójában már jártak nálunk, csak nem találták elég érdekesnek az emberiséget. Igen, ez az elmélet valóban létezik, és van benne valami nyugtalanító. Mi van, ha az univerzum intelligens lényei egyszerűen csak átnéztek rajtunk? A legtöbb ember hajlamos azt gondolni, hogy ha egy idegen civilizáció rátalál a Földre, rögtön kommunikálni akar velünk. Mert hát mi vagyunk az emberek, az evolúció csúcsa, a tudomány, művészet, filozófia, piktok és atomfegyverek birtokosai. Mi lenne ennél izgalmasabb? Nos, bármi más. Ez az elmélet, amelyet néha a Föld unalmas hipotézisnek is hívnak, abból indul ki, hogy mi nem vagyunk különlegesek. Legalábbis nem eléggé ahhoz, hogy megérje az idegeneknek időt, energiát vagy kíváncsiságot pazarolni ránk. És ez fájhat az egónknak, de őszintén, nézzünk csak körül. Ha te egy galaktikus utazó lennél, és megállnál a Földnél, mit látnál? Egy bolygó, ahol az élőlények több millió fajt képviselnek, de az egyik faj, az ember, épp most öli ki a többit. Egy bolygó, ahol atomerőművek és éhező gyerekek ugyanabban a városban léteznek, ahol valaki képes génszerkesztett szervet beültetni, és közben más valaki még mindig mágián égetné el az ereknekeket. Most képzelj el egy olyan civilizációt, amely milliárd évekkel fejlettebb nálunk. Egy fajt, amely már rég túl van a háborún, az éhezésen, a bolygók pusztításán. Mit gondolnának rólunk? Talán úgy néznének ránk, mint mi a középkori emberekre, vagy még inkább, mint egy hangyabolyra.
És mielőtt megsértődnénk, mi is figyelünk hangyákat. Vannak kutatók, akik egész életüket hangyák tanulmányozásának szentelik. Vannak dokumentumfilmek, sőt, gyerekek, akik üvegtartályban nézik a kis járatokat. De nem beszélünk hozzájuk, nem írunk nekik levelet, nem próbáljuk megtanítani őket sakkozni. Lehet, hogy az idegenek pontosan ezt teszik velünk. Talán figyelnek, talán adatokat gyűjtenek, talán szenzorokat rejtettek el a bolygónkon, mint valami tudományos vizsgálatban. Csak éppen nem tartanak minket partnernek, mert még nem vagyunk azok. Ez a gondolat kellemetlen, de elgondolkodtató, mert rávilágít valamire, amit ritkán merünk kimondani, hogy lehet, hogy mi nem vagyunk különlegesek, hogy az értelmességünk még éretlen, a tudományunk gyerekcipőben jár, a kultúránk önmagát emészti, és még nem értük el azt a szintet, amikor érdemes lenne velünk kapcsolatba lépni. A filozófiában van egy kifejezés, antropikus torzítás. Ez azt jelenti, hogy hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy mi vagyunk a dolgok középpontjában, csak mert mi vagyunk azok, akik figyelünk, mintha az univerzum nekünk lenne berendezve. De lehet, hogy az univerzum ezt egyáltalán nem így látja. És még egy párhuzam a végére. Gondolj bele, milyen kevés emlék maradt meg egy-egy ősi eltűnt törzsről. Lehet, hogy az idegenek is csak úgy meglátogattak minket 1000, 10 000 vagy 1 millió évvel ezelőtt. Észlelték, hogy még kezdetlegesek vagyunk, és aztán továbbáltak, mert nem volt mit látni. Mint amikor autóval végigmész egy végtelen országúton, és nem állsz meg minden faluban, csak mert van ott egy ház. Ha nincs benzinkút, nincs étterem, nincs látványosság, akkor tovább mész. Talán a Föld még csak nem is falu, hanem egy eldugott tanya valahol a galaxis hátországában. És így visszatérünk a paradoxon alapgondolatához. Lehet, hogy ők már rég túljutottak azon, hogy izgalmasnak találjanak minket. És ha ez igaz, akkor nekünk kell felnőnünk hozzájuk. Nem fordítva. Megszűnt a civilizáció, mielőtt elindulhatott volna. Képzeld el, hogy egy intelligens civilizáció éppen elér oda, ahol mi most tartunk. Felfedezi a kvantummechanikát, feltalálja az atomenergiát, épít űrhajókat, megnyitja az internetet. Aztán valami félremegy. Egy háború, egy világjárvány, egy mesterséges intelligencia, amelyet nem tudnak irányítani. Egy új fegyver, amit túl könnyű legyártani, és túl nehéz kontrollálni. Aztán a civilizáció egyszerűen eltűnik, és senki nem veszi észre, hogy ott volt. Ez a gondolat a Fermi-paradoxon egyik legkomorabb válaszához vezet. Lehet, hogy a legtöbb fejlett civilizáció elpusztítja önmagát, mielőtt eljutna a csillagok közé. Nem gonoszságból, nem szándékosan, hanem azért, mert a technológiai fejlődés gyorsabb, mint az etikai érettség. Ez az úgynevezett késői szűrő elmélete. Az az elképzelés, hogy az értelmes élet, ha egyszer el is indul, nem éli túl saját magát. Ahogy fejlődik, egyre nagyobb hatalomra tesz szert, és egyre törékenyebb lesz. Elég egyetlen őrült vezető, egy figyelmetlen döntés, vagy egy túl gyorsan terjedő vírus, és vége. Nem kell hozzá idegen invázió vagy aszteroida. Mi magunk vagyunk a veszély. De van ennek egy másik, modernebb és filozofikusabb verziója is. Ez pedig a nomád civilizáció modellje. Ebben a forgatókönyvben az intelligens fajok nem feltétlenül pusztulnak el, de szétesnek. A társadalom atomjaira hullik. Az emberek vagy azok megfelelői kis közösségekben élnek távol egymástól. Nincsenek kormányok, nincs globális kommunikáció. Mindenki önállóan boldogul, vagy nem boldogul. És ez nem is biztos, hogy rossz. Lehet, hogy így könnyebb túlélni. Nincs háború, ha nincs, aki hadat üzenjen. Nincs járvány, ha nincs globális kapcsolat. Nincs tömegpusztítás, ha nincs tömeg. Egyes elméletek szerint ez a fajta posztcivilizációs életforma nem csak lehetséges, hanem valószínű.
A technológia egyre inkább lehetővé teszi, hogy egyetlen ember vagy egy kis csoport önellátó legyen. Saját energiát termel, 3D nyomtatóval gyártja az eszközeit. Mesterséges intelligencia vezeti a háztartást, és a világ többi része, nos, nem is létezik számára. Ez a fajta életforma, nevezzük digitális remetének, nem akar kolonizálni, nem akar hódítani, nem akar semmit megosztani. Egyszerűen elvonul, éli a maga tökéletes, nyugodt, zárt kis világát, és közben nem hagy nyomot. Nincs rádiójel, nincs űrhajó, nincs hello, ik vagyunk üzenet, csak csönd. És lehet, hogy ilyenekkel van tele a galaxis. Egy-egy ember vagy poszthumán entitás ledeg egy aszteroida belsejében, saját virtuális világába zárva, soha nem hagyja el. Mert ott minden tökéletes, élet, komfort, halhatatlanság. Minek menne máshová? Ez a kép egyszerre szép és szomorú. Szép, mert az élet fennmarad valamilyen formában. Szomorú, mert magányos. És nem csak nekünk, akik nem látunk senkit, hanem nekik is, akik talán évmilliókat töltenek el úgy, hogy soha többé nem beszélnek senkivel. Mert minden kapcsolat egy újabb kockázat, és ha valaki több milliárd évig akar élni, akkor nem vállal felesleges kockázatokat. Mert lehet, hogy az a másik civilizáció épp egy olyan technológiát rejteget, ami véget vetne mindennek. A civilizáció tehát nem feltétlenül meghal, de visszahúzódik. Nem az űr meghódítása a cél, hanem az önfenntartás. Nem a csillagok elérése, hanem a túlélés a csendben. És ebben az esetben nem az a kérdés, hogy miért nem láttuk őket, hanem az, hogy mi miért akarunk annyira hangosak lenni. Talán mi vagyunk a furák. Mi vagyunk azok, akik még mindig azt hisszük, hogy kiabálva meg lehet hódítani az univerzumot, miközben mindenki más már rég megtanulta. A túlélés ára a csend. A világ elhagyása vagy örök alvás? El tudod képzelni, hogy egy fejlett civilizáció nem meghódítani akarja az univerzumot, hanem elbújni előle? Nem azért, mert fél, hanem mert kivár. Nem azért, mert nincs elég ereje, hanem mert tudja, a jövő még sokkal jobb lesz. Ez a gondolat húzódik meg az úgynevezett esztivációs hipotézis mögött. A szó a latin estivatio kifejezésből származik, ami nyári álmot jelent. Az állatok viselkedésére utal, akik meleg időben visszahúzódnak és szinte megállítják az életfunkcióikat. A Földön ezt például egyes csigák, kétéltűek vagy hüllők teszik. De mi van, ha egy fejlett civilizáció is ezt választja? Az esztivációs elmélet szerint az univerzum hűl. A háttérsugárzás fokozatosan csökken, és ahogy az idő halad előre, a világmindenség egyre hidegebb lesz. És ez meglepő módon jó hír azoknak, akik információfeldolgozással foglalkoznak. Ugyanis minél hidegebb a környezet, annál hatékonyabban lehet számításokat végezni. Egyes fizikusok szerint a hideg jövőbeli univerzum ideális terepe lesz a szimulált világoknak, a hipereffektív mesterséges intelligenciáknak és a végtelen digitális életeknek. Tehát miért pazarolnád el az energiád most, amikor a jövőben sokkal többet kihozhatsz ugyanabból az energiamennyiségtől? Miért kolonizálnád most a galaxis legeldugottabb zugait, amikor később sokkal hatékonyabban teheted meg? Lehet, hogy a legokosabb lépés nem a hódítás, hanem a türelem, az alvás. De itt jön az első probléma. Kimarad ébren, amíg alszol. Ha egy egész civilizáció leáll, mint egy hibernált számítógép, akkor ki őrzi meg? Ki figyel arra, hogy mások ne jöjjenek, és ne használják fel a technológiádat vagy erőforrásaidat? Valakinek ébernek kell maradnia. És ez már nem teljes alvás, ez aktív stratégia, hosszú távú tervezéssel, kockázatmenedzsmenttel, és talán még fegyveres védelemmel is. A másik népszerű változat az extragalaktikus migráció. Ez sem kevésbé ambiciózus. Az elmélet szerint a civilizációk nem hibernálnak, hanem elköltöznek.
elhagyják saját galaxisukat, és a hidegebb, sötétebb, üresebb régiók felé veszik az irányt, az intergalaktikus térbe, ahol kevesebb a zavaró tényező, és több a hosszú távú lehetőség. Ez úgy hangzik, mint egy digitális zarándoklat a jövőbe. Talán hatalmas energiatároló kapszulákkal, virtuális világokkal és posztbiológiai intelligenciákkal teli űrhajók már úton vannak. Talán már el is hagyták a mi galaxisunkat, és soha nem fognak visszanézni. És mivel ezek az űrbéli utazók csak a jövőre koncentrálnak, nem hagynak hátra jeleket, nem sugároznak rádióadást, nem építenek csillagközi birodalmat, csak eltűnnek, mint a hajnalban induló vándor, akinek célja a hegy túloldalán van. De van itt egy újabb gond. Mi van azokkal, akik nem akarnak várni? Mert biztosak lehetünk benne, hogy egy nagy civilizációban mindig lesznek olyanok, akik türelmetlenek, akik kalandra vágynak, felfedezésre, akik nem akarnak hibernálni, hanem élni akarnak most. Ők nem fogják elfogadni az aludjunk 10 milliárd évig ötletet. Ők indulnak útnak, ők fognak zajt csapni, ők azok, akiket látnom kéne. Ez az esztaváció és a migráció legnagyobb gyenge pontja. Feltételezi, hogy egy egész faj, egy egész civilizáció egyetlen döntés mentén viselkedik, de ez sosem igaz. Még nálunk, embereknél is alig lehet elérni, hogy 10 ember ugyanazt gondolja. Akkor egy milliárd fős faj hogy lehetne teljesen egységes? És akkor még nem is beszéltünk azokról a fajokról, amelyeknek más a biológiája, más a pszichológiája, más a motivációs rendszere. Lehet, hogy számukra az alvás és a hideg nem is jelent előnyt. Lehet, hogy nem is érdekli őket az energiahatékonyság. Lehet, hogy ők egyszerűen máshogyan élnek. Ezért, bár az esztaváció és az extragalaktikus vándorlás izgalmas és elegáns ötlet, a Fermi paradoxon szempontjából nem elég meggyőző. Mert még ha sok faj ezt is választaná, mindig maradna néhány, amely nem. És azokat elméletileg észre kéne vennünk. Mert végső soron egyetlen kérdés marad. Ha bárki itt lenne, akár csak egyetlen civilizáció is, amely nem hibernált, nem költözött el és nem hallgat, akkor azt látnunk kéne. De nem látjuk. És ez az, ami az egész paradoxont újra és újra visszahozza. Nem az a furcsa, hogy nem mindenki jött el hozzánk, hanem hogy egyetlen egy sem. Tényleg elfér minden egyetlen sziklán. Az emberiség történelmében szinte mindig egyetlen dolog hajtotta előre a technológiát. A vágy, hogy többet csináljunk, gyorsabban, hatékonyabban és lehetőleg kisebb helyen. Ebből született az a gondolat, hogy talán egy fejlett civilizáción soha nem indul el a csillagok közé, mert nincs is rá szüksége. Elég csak egy bolygó, vagy egy mesterséges világ, amin belül végtelenül zsugorítja az életet. Ezt nevezik a végtelen miniaturizáció és bőrök hatékonyság elméletének. A logika egyszerű. Ha a számítógépeid egyre kisebbek és egyre több számítást tudnak végezni, akkor miért építenél új bolygókat, új világokat, új birodalmakat? Minek utaznál fényéveken át, ha egy néhány négyzetméteres mesterséges bolygón elfér az egész fajod? Ha minden emléket, gondolatot, álmot és vágyat le lehet modellezni, és be lehet tölteni egy szimulációba, akkor mi értelme lenne kimenni az űrbe? Gondolj bele, mi már most is a zsebünkben hordunk olyan gépeket, amik hatalmasabb számítási kapacitással bírnak, mint az az eszköz, ami eljuttatta az embert a Holdra. A mesterséges intelligenciák már képesek képet generálni, hangot utánozni, kérdésekre válaszolni, történeteket mesélni. Mindez alig néhány grammnyi csipekben történik. Akkor képzeljük el, mit tud egy civilizáció, amely ezt 1 millió évig fejlesztette. És itt jön a lényeg. Talán egy idő után már nem külső terjeszkedésre vágynak, hanem belsőre. Egyre bonyolultabb szimulációk, egyre gazdagabb mesterséges valóságok.
Mindenki saját kis világot hoz létre, olyan valóságot, amiben ő a főszereplő. Egy civilizáció, ami önmagába fordul, elmerül a végtelen álomgyártásban, ahol minden kívánság teljesül, és minden lehetőség virtuális valósággá válik. És ezt nevezik úgy, hogy digitális nirvána. Egy pont, ahol az utazás, a kommunikáció, a fizikai valóság teljesen fölöslegessé válik. Mert miért keresnél másik bolygót, ha milliónyi tökéletes bolygót szimulálhatsz magadnak? De itt jön a baj, ez az elmélet egyetlen nagyon bizonytalan feltételezésre épül. Arra, hogy a fejlődés soha nem áll meg. Hogy a technológia örökké fejlődik, és a gépek mindig egyre kisebbek és hatékonyabbak lesznek. Ez az a gondolat, amit sokan a Moore törvény szellemének hívnak, hogy a számítástechnikai teljesítmény folyamatosan duplázódik, miközben a méret csökken. Csak hogy a Moore törvény nem egy természeti törvény. Nem olyan, mint a gravitáció vagy a fénysebesség. Ez egy gazdasági trend megfigyelés, ami az elmúlt évtizedekben igaz volt, de már most is lassulni látszik. Eljöttünk a nanométeres határokhoz. Elértük az anyag fizikai korlátait, és egyre többször merül fel a kérdés, meddig mehetünk még lejjebb. Ráadásul, még ha sikerülne is a végtelen miniaturizáció, nem mindenki akar digitálisan élni. Vannak, akik a valóságot szeretik. A tengert, a hegyeket, az éjszakai égboltot, a valódi érintéseket, a veszélyt, a kalandot, a másik civilizációt, az ismeretlent. És ez az, amit a miniaturizációs elmélet figyelmen kívül hagy, a vágyat a felfedezésre, mert hiába tökéletes a szimuláció. Ha tudod, hogy csak egy program, ha tudod, hogy amit átélsz, nem igazán történik meg. És ha van valami, ami mindig is hajtotta az életet, a legegyszerűbb baktériumtól kezdve az űrhajósig, az a kíváncsiság. Az, hogy mi van a következő hegy mögött, a következő bolygón, a következő csillag körül. Ezért mondják sokan, nem mindenki fog miniaturizálódni, lesznek lázadók, lesznek felfedezők, lesznek kíváncsiak, és azokat elméletileg látni kéne, mert ők mennek, építenek, keresnek. A digitális nirvána nem zárja ki a kíváncsiak létezését, csak letompítja a jeleiket. De ha egy galaxis tele van ilyen önmagába zárkózott zsenikkel, és csak egy maréknyi kíváncsi maradt, akkor is valahol látnunk kéne őket. És mivel nem látjuk, még ez az elmélet sem tudja igazán eloszlatni a Fermi paradoxon bajós csendjét. Inkább csak egy újabb réteget ad hozzá, egy újabb gondolatot, amitől még halkabban kérdezzük, hol van mindenki? És ha az idegenek nem is hasonlítanak ránk semmiben. Tegyük fel, hogy az idegenek nem gonoszak, nem félnek, nem alszanak örökké, nem robbantják fel magukat, nem szimulálnak világokat, és nem is vonulnak el, hanem egyszerűen csak annyira mások, hogy fel sem ismerjük őket. Ott vannak, néznek ránk, megfigyelnek, építkeznek, jeleket hagynak, de mi ezt nem értelmezzük civilizációként, mert a gondolkodásuk, technológiájuk, testük, mindenük annyira idegen, hogy mi csak ránézünk és azt mondjuk, ez egy kl, ez a gondolat, amit néha idegenségi határhipotézisnek hívnak, nem újdonság. Már sok science fiction regény foglalkozott vele, de tudományos berkekben is komolyan felmerül. Mi van, ha az idegenek nem humanoidok, nem szénalapúak, nem használják a mi logikánkat, nyelvünket, érzékszerveinket? Mi van, ha valaki már itt van a naprendszerben, csak mi nem vesszük észre? És valóban, a saját történelmünkben is rengetegszer előfordult, hogy dolgokat félreértettünk. Az első paleolit eszközöket sokáig természetes köveknek hittük. Az első ősi barlangrajzokat firkánáinak. Hány olyan dolgot láthattunk már, ami egy idegen civilizáció terméke, csak mi nem úgy gondoltunk rá. Lehet, hogy egy távoli aszteroida belsejében valóban van egy szonda, de mi úgy katalogizáltuk, mint vasnikkel tömb, szabálytalan alakkal.
vagy egy bizonyos rádiójel, amit most zajnak hiszünk, valójában egy üzenet, csak nem értjük a kódolást. De bármennyire izgalmas ez a gondolat, van egy alapvető probléma vele. Az intelligencia nyomot hagy. Mindegy, hogy milyen az idegen agy, milyen az érzékelés, milyen a test. Az értelmes létezés következményekkel jár. Gondolkodás, döntés, energiahasználat, struktúraépítés, ezek nem véletlenszerűek. Az élet is nyomot hagy, de az intelligencia még annál is feltűnőbb. Ha valaki képes eszközt készíteni, akkor az anyagot dolgoz fel. Ha képes számolni, akkor adatokat tárol, számításokat végez. Ha képes kommunikálni, akkor jeleket bocsát ki. Lehet, hogy mi nem értjük a nyelvet, de a nyelv létezése észlelhető. A példa, amit gyakran emlegetnek, ha találsz egy követ, lehet, hogy az a természet műve. De ha bemész egy barlangba, és ott egymás mellett sorban kőkések, nyílhegyek és csiszolt csonteszközök vannak, akkor már nem véletlenről beszélünk. Akkor ott valaki dolgozott. A mesterséges szerveződés felismerhető, akkor is, ha nem értjük, akkor is, ha más logikát követ. Az információ, a rendszer, a célszerűség, ezek nem rejtőznek el teljesen. Lehet, hogy nem értjük az idegenek célját, de a cél létezését észrevennénk. És itt jön be egy fontos gondolat. Az intelligencia felismeri az intelligenciát, mint egy tükör, amit messziről is megismerünk. Ha találkozol egy furcsa élőlénnyel, nem tudod, mit akar, de azonnal észreveszed. Gondolkodik, figyel, reagál, kommunikál. Még ha más nyelvet is beszél, jelen van. Ezért van az, hogy a tudományos világ egyre inkább úgy gondolja, ha lenne bármilyen fejlett idegen civilizáció a közelünkben, akkor látnunk kéne a nyomait. Ha nem is beszél hozzánk, ha nem is értjük, amit csinál, a létét észrevennénk. Márpedig semmit nem látunk, se szonda, se anomália, se strukturált rádiójel, se furcsa mesterséges bolygó. A csillagok olyanok, amilyenek mindig is voltak. Az exobolygók sem mutatnak szokatlan fényjelenségeket. Minden természetesnek tűnik. Ezért az az elképzelés, hogy az idegenek csak túl idegenek, izgalmas, de valójában gyenge magyarázat. Nem azért, mert nem lehet igaz, hanem mert nem magyarázza meg a csendet, mert a csend nem az idegenség következménye. A csend az aktivitás hiányának következménye. Vagyis nem az a kérdés, hogy felismernénk-e az idegeneket, hanem az, hogy miért nincs egyetlen bizonyíték sem arra, hogy bárki más is aktív lenne a galaxisban. És ezzel visszatérünk oda, ahonnan indultunk. Alán tényleg mi vagyunk az elsők, vagy az utolsók, vagy az egyetlenek, akik egyáltalán kérdeznek. Köszönöm, hogy velem voltál ebben a gondolatkísérletben, és végighallgattad ezt a kis kozmikus kalandozást a Fermi-paradoxon útvesztőiben. Nem biztos, hogy ma választ kaptunk arra, hol van mindenki, de talán egy kicsit közelebb kerültünk ahhoz, hogy megértsük, miért olyan különleges, hogy mi egyáltalán feltesszük ezt a kérdést. Nagyon kíváncsi vagyok. Te mit gondolsz erről az egészről? Szerinted tényleg egyedül vagyunk? Vagy csak rossz frekvencián hallgatózunk? Írd meg kommentben, vitázzunk, filozofáljunk együtt. Ez a csatorna nem csak előadás, hanem közös gondolkodás is. Ha úgy érzed, szívesen támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz csatornatagnak is. Így még közelebb kerülhetsz a kulisszák mögötti tartalmakhoz, közvéleménykutatásokhoz és egyre bővülő bónuszanyagokhoz. Ne felejts el feliratkozni, és ha nem akarsz lemaradni a következő epizódokról, koppints a kis harangikonra is. Rengeteg izgalmas téma vár még rád. Kvantummechanika, idő, tudat, téridő, multiverzum, és minden, ami a valóság peremén mozog. Ha van még pár perced, nézz bele a többi videóba is. Akár visszamenőleg, akár előre, egy kis netövegesféle világjárás mindig tartogat új meglepetéseket. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.